Srácok, üdvözlök mindenkit ebben a mai videóban, és abban a mai videóban meg fogjuk együtt nézni, hogy milyen az új season. Srácok, itt is vagyunk az első gamebe, és akkor szerintem menjünk valahol egy új helyre, mondjuk, nem tudom, legyen mondjuk Demon's Domain, ide, ja, és kiugrottam, na mindegy. Hát igazából egy meccset lejátszottam, aztán meg is haltam, szóval úgy nézzük, akkor második game. Amúgy mi ez a lila, vagy lila? Ilyen pirosos lilás füst. Na mindegy. Szerintem, hogy mindenki jobban fog ugrani, mint én. Kiugrottam legelsőnek, úgyhogy hopp, másfelé akarok jönni. És így szerintem először, hát nem tudom, hogy erre fölmenjünk el, előtte lehet inkább kis nyugisabb helyre. Most már fejlünk. Most már lőnek, hopp! Jaj. Clear chest. Légy valami ott. Már szétdaráltak, le se szálltam. Itt egy chest. Csak mini, hát ezt lehet inkább behozom. Hoppam. Hát nem tudom, hogy rámenjünk. Most majd jönk a bosszú. Jaj, hát szerintem elsőnek most még se öljük meg a boszt. Lehet jobban tesszük. Srácok, el is jöttünk Demon's Domainból, igazából megnézzük, hogy ez a kesztyű, ez mit tud. Aha. Ja, hogy ennek van ilyen, hogy ez így el is lök. Aha. És ott vannak ezek a kis, nem tudom, hogy csodák a izéjei. És jó, és hogyha meg a célzás nyomjuk, akkor meg így ugrani lehet oda. Ott egy ellenfél. Jó, nem ért tovább. És ez a kettő, ez ugyanaz. De nem. Jó! És ez mit tud, hogyha a célzás nem? Nem baj, most inkább behozzuk ezt. Megnézzük ott, megnézzük a útját. Ne! Ezt megnéztem volna, mi van benne. Hát igazából itt nincs nagyon semmi. Srácok, most itt lőnek valahol, szóval lehet, hogy meg tudjuk tesztelni, hogy milyen ez. Itt van valaki, úgyhogy azt, hogy valaki van itt a bent, azt nem tudom. Igazából itt volt fajtolás, de ahol ott az ember. Nézzük meg, hogy ez idáig ugye nem ér el. Nem. Csak el fog menni. Rá kéne lőni, hogy tudja, hogy itt vagyunk. Akkor jöjjön fajtolni, és hogy meg tudjuk. Ki tudjuk próbálni, hogy milyen. Itt van. Próbáljuk ki, hogy milyen ez. Nem lő el odáig. Akkor kipróbáljuk most közelebbről. Ő rohadt nagy AI. Amúgy ez OP. Láttátok, hogy ledaráltam? Még 12-t sebez. Hát, igazából nem rossz. Itt egy NPC, szerintem azt fel is béreljük. Ez milyen? Ja, ez a...
nekem jobban tetszik. Itt van a következő áldozat. Jó, ez oké. Ez jó. Szerintem őt fel is bír. 500 fénybe kell. Aj, nincs 500 fém. Nem tudom felfogadni. Közben találtam egy ilyen bobot. Micsoda? Ez így jó, hát inkább ezt elhozom. A medálos. Jaj. És fájtanak medálos. Várjátok. Itt van, ez a bob, ez ugyanaz. De ott van még egy bob, az azt hiszem. Jaj, itt a medálos. Na mindegy, most ha idén, akkor kénytelen leszek vele fájtolni. Ez micsoda? Várjátok. Ja, ez jó, ez elvileg azt tudja, hogy így lerakod. Akkor igen, van 3 ugrásod. Igen, ezt elhozom. Aztán... Mi ez a... Jó, te beach ezt! Jó. Ott azért elmegyünk. Ezt kell. Hát kíváncsi vagyok, hogy mi van amúgy benne. A medálos is beach. Medálos is megy rá. Aha. Lehet amúgy, hogy a medálos mondjuk... Hiszem, hogy... Mondjuk... Jó, medálos. Ne, az is elő. Elő medálos. Hol van a medálos? Le kéne fájtolnunk vele. És lehet meg fogunk halni, de... Aha. No way. Akkor megyünk még egy meccset. Na itt vagyunk a második gamingbe, ami szerintem az utolsó is lesz. Itt is kéne valami új helyre ugrani, mondjuk legyen Utopia City. Nem, Utopia City. Utopia. Meg itt... megint kiugrottam. De mindegy. Srácok, hogyha szeretnétek a OG Fortnite-os videót is, új OG Fortnite-os videót kipróbáljuk, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel, mert ja, akkor következő az OG Fortnite-os lesz. Amúgy ezt a helyet én még nem, de ugye a... mi a neve? Demon's Domainban már ugrott már, ez ugye az előző volt a második game a seasonben, de nemrég frissített le a Fortnite, és ja. Ez a harmadik ugye összesen, de ide még nem ugrottam. Nem tudom milyen ez a hely, majd ezt is fel kell fedeznem, mert még sosem ugrottam ide se. Van. Úgy fura ez, mert jöttek be új cuccok is, meg olyan is, ami egyből mitik. Olyan is volt, ami a Season 2-ben volt, tehát ez így kicsit még fura. Azt hittem, hogy olyan Seasons, mint megint ilyen egyedi fegyverei lesznek, de hát mindegy. Jó, ez is amúgy nekem, személy szerint nekem nagyon tetszik. Jó, ezt tudjátok mi. Na oké, akkor most ezzel szerintem megyünk és kiírtunk mindenkit. Ez mi? Mi ez a C? Ez ilyen C-s láda. Itt egy bún, és megnézzük, hogy ez a bún ez mit tud. És követően azt az embert ott megöljük. Jó. Az azt tudja, hogy nem tudom, valami rankes, vagy nem tudom.
és beiszik a bigit, aztán aztán még fel kéne fedezni a többi dolgot is, hogy mik vannak még, mert igazából nem mindent néztünk meg igazán. Szóval most megnézzük ezt a helyet, ezt most így körbenézzük. Nézzük, hogy milyenek a dolgok. Ilyen, ide. Mindig akkor találok minit, mikor már beittam a bigit, és már nem tudok beinni. Terasz. Jó, teraszra most inkább nem megyünk fel. Hol a lépcső? Itt van. Amúgy top 68, úgyhogy egy kiló van. És eddig csak felfedeztünk. De mi? Hol vannak a chestek? És chest az így? Van egy darab chest. Jó. Jó, akkor szerintem innen megyünk. Ezt a helyet most nem akarom annyira kinteni. Nincs itt egy kocsi véletlenül, amivel tudnék közlekedni. És azon az. Na mindegy. Közben amúgy szereztem már egy killt. Ez a... Ezt tudjátok melyik? Hát... És távozom ezt. Nézd rá. Jó, mindegy, most elhozom ezt, mert azért... Egy ember azt, hogy még le kéne lőni. 48. 46. Tudom, mi van. Jó, inkább szerintem közelebb megyek. Amúgy ki kéne próbálni ezt a Crypto Treat-et, nem, igazából az előbb ember, akit megöltem, arra rádottam, de hát nem hiszem, hogy sebzett bele, most nem sebzett bele. Most ezt ki kéne próbálni, hogyha látom az embert. Aha, ott van, mondjuk azt így. Jó. És meg kéne, azt rá kéne venni. Nem tűnik rossz játékosnak. De rádobjuk, nézzük meg, hogy mit csinál. Jó, let's go! Megöltük. Ez az. És vigyek, mit vigyek. Elviszem a minit. Itt még van pár loot. Aha, itt egy kék DMR. És ott egy kocsi. Úgy most szerintem békén hagyok, mert meg bebégizek addig. Nem tudom, a sniper van-e, mert azt még nem láttam, de nem vagyok benne biztos, hogy van. Vagy hogy nincs. Hát eddig amúgy nekem tetszik a season, és hát jobb, mint az előző. Nekem nagyon nem tetszett. Így játszottam. 100-as level is alig voltam. A rotatárgy az meg... Nuku. Nekem adni rotatárgyat. Ó! Micsoda? Ez sebzett azért. What, azt is láttatok? Én találom, dead. Crown. Volt crownja. Nem tudom, de most be kéne hillanom.
Top 25 van közben. Itt van az a táska, amit azokat mondom, hogy aki nézzük meg, hogy ebben mi van. Amúgy nem lehet inkább behozni ezt, mert volt. A bunt nem lehet kidobni. Ne. Egérásra. What? Miért nem tudom felvenni a bunt? Mindegy. Falra fajtolnak, és lőnek. Ami nekem ez a D, ez a dedeje, ez a dedeje, DML, ez nekem bejön. Szerintem jó tudsz. Aztán egy ilyen vés, ezt beboxoljuk. Poli. Jó! Dead! Pump. Sentinel pump shotgun. Exotic! Nem. Jó! Legendary pump shotgun. Végre valami jó fegy. Most megállt a szívem. Végre egy jó fegyó. Ez mi? Ja? Ezt elviszem. Az ott mit csinál? What? Tűnjön el az a shield problem. Ezt nem most beszkammeltem, úgy. Tűnjön már ez a break. Kaptunk ilyen effektet. Gyors test. Akkor az gyors piac is. Ja, az még bent hagyták. Jó. Hol van a gyerek? Top 10. Ott van. Nagyon kapta. Az nem életi túl lesz. Nem! No way! Srácok, ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Sziasztok!